Engem Temesváriné Krikus Tímának hívnak, szaunamester vagyok, immáron lassan egy éve. Egy éve tettem le másodmagammal, többet magammal a szaunamester vizsgát, ami életem egyik legjobb döntése volt. A szaunában én úgy próbálom az embereket boldoggá tenni, hogy a zene és a mozgás által. Mert úgy gondolom, hogy a zene és a mozgás, ha össze van kötve, és a kettő együtt mozog, együtt történik, akkor az emberekben egy boldogsághormont hoz össze. Én nagyon-nagyon szeretem a régi zenéket, hogy a régi zenéhez, a 70-es évek zenéihez, hát akkor születtem, igen, szeretek visszanyúlni, és ahhoz a mozgást úgy megalkotni, hogy ez látványos is legyen, és a vendégeknek tetszen. Nagyon-nagyon szeretem az édes illatokat. Édeskömény. Akkor a levendula például, a gyógynövények közül a levendula. Vannak ázsiai, amerikai fafajtákból az ánizs, a peru. Ezeket nagyon szeretem. Imádják bent a szaunában a vendégek. Hallom, amikor föl sziszennek, hogy hú, ennek nagyon jó illata van. És ezeket legyezővel, ha nagyon-nagyon szépen lassan és ügyesen elhúzod, akkor nagyon-nagyon lassan fejti ki a hatását, és nagyon-nagyon élvezhető az illat is, meg nyilván a mozgás is. És innen jön a visszaigazolás, hogy mindenkinek nagyon tetszik, boldogok, mosolyognak, néha tapsolnak. Hát én az Earth, Wind & Fire-t nagyon szeretem. Igazából az emberek adják meg azt, hogy én milyen zenére és milyen illatokat rakok össze. Bemutatkozom, elmondom, hogy milyen programra jöttek, gondolok a citromos peelingre, vagy a sós peelingre, a mézesre. Elmondom nekik milyen zenére, és milyen illatokkal fogok dolgozni. Megkérem őket, hogyha vége van a sauna szeánsznak, akkor mindenki bőségesen fogyasszon folyadékot, tusoljon le, merüljön a medencébe, és pihenjen jó sokat a következő programra. Ezután a kályhát meglocsolva, fölrakva az illatos jéggolyót fölteszem a kályhára, és onnantól kezdve jön vagy a legyező, vagy a törölközővel való legyezés, amivel nagyon-nagyon jól el lehet egyenletesen keringetni azt a illatos levegőt, forró illatos levegőt, és akkor a legyező, törölköző, zászló folyamatos használatával próbálom az illatokat és a meleget körbelegyezni a szaunába. Szauna szeánszokon kívül van még 2 szaunánk, van egy hordószauna, ami körülbelül azonos hőfokon működik, mint a 2 szauna, amiben ugye a szeánszokat tartjuk. A másik szaunánk az egy infraszauna, ott ilyen 50 fokos hőmérséklet van. Van egy tepidárium, ahol a vendégek pihenni tudnak a következő szaunaszeánszig. Van egy sószobánk, ahová nagyon sokan szeretnek bejárni, mert ugye a légutak tisztulnak a sószobán belüli tartózkodásnál. Van még egy gőzkabinunk, ami szintén nagyon jó izzadásra. Voltam szeánszot tartani, és úgy jöttek ki a vendégek, hogy hú, ez nagyon-nagyon-nagyon jó volt, és mikor lesz a következő, és mikor láthatunk legközelebb, mikor fogok legközelebb jönni dolgozni, és mondták, hogy ezen túl fogják követni, hogy mikor fogok itt lenni, és mikor fogok legyezni. Én mindig az ember voltam, aki nagyon szeret adni. Nyilván kapni is. És hogyha én azt látom, hogy az emberek, tehát azt, amit én csinálok bent a szaunában, az tetszik az embereknek, és úgy jönnek ki, hogy na, ez egy olyan program volt, ahová szívesen visszaülnék, és ez visszajelzésként visszajön nekem, akkor nekem már ez egy olyan dolog, amiért érdemes volt nekem ezt az egészet elkezdeni, és ezt az egészet csinálni. Én, amikor fiatal voltam, én nagyon sokat tornáztam, és nagyon sokat táncoltam. Utána megszülettek a gyermekeim, nyilván ez egy kicsit elmaradt, utána nyilván a munkára összpontosítottam, és ez nekem egy ilyen titkos vágyam volt, hogy mozoghassak, hogy zenére mozoghassak, és másoknak is örömet okozzak.